Rooney. Gerrard. Heskey going near post! England have been knocking at the door and they found a way through. Wide here. Here Rooney plays the ball in. It's a great little run from Gerrard. It's the composure, whips the ball back in, and Heskey does really well to get... Mérkőzés kapcsán Capello, és itt van még egyszer Emile Heskey válogatottbéli 6. találata, ami egy nagyon szép kis gólnak sikeredett, és úgy tűnik, hogy tényleg az ő lábára, de Ashley Cole. Barry kanyarintja be, azt el lehet még érni. Beckham lágyan középre, Rooney! 2-0. Jelenlegi egyik legjobbja. Itt kapja Beckham, kivár az utolsó pillanatig, de pontosan tudja, hogy hová íveli azt a labdát. És ott Rooney teljesen üresen és tökéletesen a sarokba fejeli a labdát. Megvan tehát Wayne Rooney 20. gólja a válogatottban, a 49. meccsén. Hát nagy jubileum lehet majd az volna meglepődve, hogyha kap még egyet egyébként. Carrick egyel tovább. Lampard rosszul vette át, de be tudja fejezni. 3-0. Nekem az első, aki gratulál neki, de jöhet Carrick, pedig a 15. gólját szerzi itt a 68. meccsén. Abszolút felállt védelem ellen, gyorsabban játszanak az angolok. Pontosan veszi át Lampard a Carricktől kapott labdát. Azt nézem, hogy egyáltalán feltétlenül neki ment, vagy esetleg Rooney kapta volna a paszt. Beckhamnek már fönn a keze. Slovakia, it's not quite so clear, at least game action. Lampard, and Rooney's in for another one here. It's 4-0. And the man of the match already declared makes another contribution to it. Well, Frank Lampard closing the ball down. Slovakia passing backwards and square, eventually gave the ball away. It was actually Downing that won the ball back, and a really good pass. Was he offside? I'm not sure. He wasn't level with Lampard when he played the ball. But Lampard, what a touch that is, just to get it into the path of Rooney. Rooney takes a first touch and then lifts it over the goalkeeper. Sonetsky, it's a good finish. She's into superstitions, black cats and voodoo dolls. I feel a premonition.